morning, DSN. Jó reggel, DXN. You know, what time is it? 6 o'clock in the 6 evening, you know. here, yes. You're here to listen to my seminar. Tehát 6 óra van most délután, és itt vagytok, bocsánat, tegeződhetünk a fordításban, köszönöm szépen. Tehát itt vagytok, hogy meghallgassátok ezt a szemináriumot, előadást. From the bottom of my heart, I would like to thank you. A szívem legmélyéből köszönöm ezt nektek. And welcome you. És itt köszöntelek benneteket. I would like to know how many of you is your first time listen to my Ganotherapy? Hadd kérdezzem meg, hogy ki az, aki először hallgatja a ganoterápiás előadásomat? Oh, quite a few of them. Welcome to our family. Üdvözlünk benneteket a DXN családban. Okay, so actually DSN, the key therapy is Ganotherapy. Tehát a DXN-nek a fő terápia az úgynevezett ganoterápia. Why DSN is successful? Because of our Ganoderma. Miért is sikeres a DXN? Ez a mi ganodermánk miatt van. And DSN today is already 26 years old. Ugye manapság már 26 éve működik a DXN, 26 éves. And the core product of DSN is Ganoderma. A lelke a DXN-nek a Ganoderma gomba. 26 years ago we were promoting Ganoderma. 26 év óta promotáljuk a Ganodermát. And 26 years today we are still promoting Ganoderma. És mai nap is ugye ezt csináljuk. However, from generation to generation we are still going to promote Ganoderma. Nos, generációra átadjuk a ganoterápiát, illetve a ganodermás ismereteket. You have not seen a CEO from a company like DSN. Nem láttatok még ilyen társaságot, mint a DXN. Dr. Lim has been teaching Ganotherapy for 26 years all over the globe. Dr. Lim, a cégünk igazgatója, 26 éve immáron az egész bolygónkat oktatja a ganodermás ismeretekre. And for the last 26 years, DSN has transformed many people's poor health to good health. És az elmúlt 26 év alatt nagyon sok gyenge egészségállapotban lévő, mondjuk ki beteg embert juttatott jobb állapotban, mondjuk ki gyógyított meg. And of course, with the one world, one market system, DSN has also transformed a lot of people to financial freedom. Nos, de ugye tudjuk azt, hogy egy világ, egy piac elmélet alapján a DXN nagyon sok embert juttatott el a hőnállított anyagi függetlenséghez. 18 years ago, I came to know about DSN because of my father's illness. 18 évvel ezelőtt ismertem meg a Ganodermát, illetve a DXN-t az édesapám betegsége miatt. My father had a very bad stroke. The doctor did not give my father any hope. Hát az orvosok nem sok reményt adtak édesapámnak. And after he took Ganoderma for 3 months, he recovered completely. És ahogy 3 hónapig szedte a Ganodermát, tökéletesen meggyógyult. So that attracted my attention to find out more what is DSN Ganoderma. És ez az, ami felhívta a figyelmemet, illetve meggyőzött arról, hogy utána kell néznem, hogy valójában mi is ez a Ganoderma. Of course, I found the answer. Természetesen megtaláltam a választ. And I have practiced as a ganotherapist for the last 18 years. És ennek megfelelően, vagy ennek következtében az elmúlt 18 évben, mint ganoterapeuta dolgozom, működöm. My background, I was trained in oncology nursing. Az én hátterem, szakmai hátterem, onkológus, tehát daganattal kapcsolatos asszisztensként képeztek, ilyen képzésem van. And I understand people who are dying from degenerative disease like heart attack and cancer. Láttam sok embert, aki hát rákban, illetve valamilyen degenerációs betegségben, például a keringésű szívbetegségben szenvedett. And in fact all this can be prevented. És ugye látjuk, hogy ezt mind meg lehetne előzni. So therefore when I discovered Ganotherapy actually is a preventive science. És hogy a ganoterápiát én megtanultam, felismertem benne, hogy ez egy megelőző, prevenciós tudomány. And it's needed by people all walks of life. És minden embernek, minden életkorban lévő embernek szüksége van erre. What is Ganotherapy? Mi is a ganoterápia? Do not be fearful with the name Ganotherapy. Ne féljünk ettől a ganoterápia névtől. Actually it's a food therapy.
Ez egy terápia. And it contains of a range of mushrooms, some enzymes and some spirulina. Ez magába foglalja nem csak a ganodermát, hanem a enzimtartalmú termékeket, a spirulinát és így tovább. So before I talk about diseases, Mielőtt beszélnék a betegségekről, you need to understand the root cause of the disease is by two factors. meg kell értenünk, hogy mi is okozza a betegségeket, ennek két fő oka van. One is toxin and one is body outbalance. Az egyik ugye a méreganyagok, amit ugye minden nap fogyasztunk sajnos, illetve az, hogy a testünk kibillen az egyensúly helyzetéből. The toxins in our body can destroy cells, tissue, organ and system. Ezek a mérgek nagyon veszélyesek, mert elpusztíthatják a sejteket, a szöveteket, sőt szerveket is. So when your body is out of balance, a lot of symptoms will surface. Tehát, hogyha kibillen a szervezetünk a egyensúly állapotba, akkor nagyon sok betegségtünet jelenik. And you call it diseases like high blood pressure, diabetes and cancer. És akkor ezeket betegségnek nevezzük úgy, mint magas vérnyomás, cukorbetegség vagy rák. Ganoderma actually is a mushroom contains a lot of micronutrients. A Ganoderma egy olyan gomba, ami nagyon sok mikrotápanyagot tartalmaz. And our body contains more than trillion cells. A mi testünk több mint 3 milliárd sejtet tartalmaz. You need a lot of micronutrients to support the body. Nagyon sok mikrotápanyagra van szükségünk, hogy ellássuk a szervezetünket. So Ganoderma actually the nutrients support the body, and your body get the night nutrients, and you heal by itself. Tehát a Ganoderma segítségével tápláljuk a szerveinket, és így ezek meggyógyulnak, felerősödnek. Any reaction after you take Ganoderma, Valamilyen reakciót tapasztalunk, hogyha szedjük a Ganodermát. is actually your immune system got the right nutrients. Ez azt jelenti, hogy az immunrendszerünk megkapta megfelelő tápanyagokat, és így reagál rá. So they're scanning your problem areas. Tehát ez pásztázza a szervezetünket, föltérképezi, hol vannak a problémák, és ott hat. So that's why you have healing symptoms. És ezért van, hogy gyógyulási szimptomák, tünetek jelentkeznek. Like pain, Ilyen fájdalom lehet, cough, köhögés, or rashes. vagy pedig izzadás például. So how much Ganoderma you should take every day? Tehát Ganodermát minden nap kellene szednünk. The dose is not important. A dózis igazából nem nagyon fontos. It depends on how much your body is out of balance and how much toxins you have in your body. Attól függ, hogy mennyire billent ki, mármint a dózis attól függ, hogy mennyire billent ki a szervezetünk az egyensúlyból, illetve mennyi méreganyagot tartalmaz a szervezet. So if your body is really out of balance for somebody like diabetes, Ha valakinek tényleg kibillent az egyensúlya, például cukorbeteg, maybe you take higher dose and need shorter time to tehát akkor balance. magasabb dózisban kell szednünk. És akkor ez. So where are the toxins coming from? Nézzük meg, hogy honnan is jönnek ezek a méreganyagok. In fact, our body is constantly attacked by the food we eat every day. Hát sajnos azt kell látnunk, hogy minden nap elfogyasztott termékeinkből jönnek ezek a méreganyagok, tehát minden nap veszünk be méreganyagot. Ask yourself what you eat in the morning. Hát kérdezzük is meg saját magunkat, hogy mit is reggelizünk. And of course, I came to Europe. I found most of the breakfast they like to take bread. Ahogy itt Európába jöttem, látom, hogy a legtöbb ember fehér kenyeret fogyaszt reggelire például. White bread is acidic. Ugye, mint tudjuk, a fehér kenyér az savas. Of course, in the East we like to eat rice. If it's white rice, it's acidic. Ahogy keleten mi szeretjük a főtrist, ez sajnos szintén savas. And most of us like to take a lot of meat and animal proteins. Hát sajnos sokan húst fogyasztanak, ami fehérjét tartalmaz, de ez is savasít. But look at the meat today. Nézzük meg azt a húst, amit fogyasztunk manapság. It's rich in hormones, Nagyon sok benne a mesterséges hormon. antibiotics. Antibiotikum, And on top of that, it is acidic. ráadásul még savas is. What about the processed food we eat? Nézzük meg a feldolgozott ételeket, konzerveket. It's with additives, Tele van mindenféle hozzáadott anyaggal, preservatives, tartósítószerrel. and what about the stress? Nézzük a stresszet is. And during the exam, Például egy vizsga időszakban.
children are facing stress Keményen stresszelnek a gyerekek. Most because akkor az érettségi. they want to have good results in the exam. Ugye mindenki ki akarja vágni a rezet a vizsgán, és akkor ezért stresszel. But not only that. De nem csak ezért. What about the mommy and daddy? És akkor ugye nem csak ők, hanem ugye szorít nekik You're supervising your children. Az unokáknak, a gyerekeknek. And the parents also have stress. És szintén a szülők is stresszelnek ilyenkor. So the chronic stress in our body, Tehát egy krónikus stressznek van kitéve a testünk. it can upset a lot of things in our body. Itt nagyon sok méreganyag halmozódhat fenn a szervezetünkben. Giving you stress toxins. És ezek a méreganyagok szintén stresszelik a szervezetünket. And these toxins will affect your whole body from your brain. Tehát ez az egész testünkre hatással gyakorol, például az agyunktól indul ez ki. The heart, A szívünk is ki van téve ennek. immune system, Az immunrendszer and of course your endocrine system, etc. és az endokrin rendszerünk úgy szintén. Let us look at the medication. Nézzük meg a gyógyszereket, amit fogyasztunk. Of course, most of us, we believe in doctors. Ugye mindannyian hiszünk az orvosoknak. When doctor tell you you have high blood pressure or diabetes, you need to take medication for life. Ha azt mondja az orvos, hogy magas vérnyomásunk van, vagy cukorbetegségünk van, akkor ugye azt mondja, hogy hát életünk végéig szedni kell a gyógyszert. And you have any pain, you take painkiller to take away your pain. Például, hogyha fáj valami, akkor fájdalomcsillapítót veszünk be. And that pain could be a body signal telling you something is wrong. Ez a fájdalom valamit üzen nekünk, hogy valami történik a But we're szervezetünkben. switching off all our body signals. Ugye ezek a szervezetünk által küldött jelek, hogy valami van. Our body is made up of about 80% is water. Mint tudjuk, a szervezetünk 80%-a körülbelül víz. So we should drink at least 8 glasses or more than 2 liters of water. Ez azt jelenti, hogy legalább 2 liter vizet kellene fogyasztanunk naponta. The water will deliver nutrients to the cells A víz a nedvesség juttatja el a tápanyagokat a sejtekhez, and at the same time remove toxins from your body. és ugyanekkor ezzel egy időben kiviszi a testből a méreganyagokat. But ask yourself, today are we drinking enough water? Kérdezzük csak meg, hogy iszunk-e vajon elég vizet? Most of us tend to drink a lot of carbonated drinks. Hát sajnos sokan széndioxidos vizeket fogyasztanak, illetve üdítőitalokat. This is very acidic. Ez nagyon savas. Once you have a glass of soft drink, Például, hogyha egy üdítőitalt fogyasztunk egy poharra, you need to drink 32 glasses of water to flush the acid. akkor 32 pohár vizet kellene meginnunk, hogy ezt a sok méreganyagot kimossa belőlünk, amit ezzel az egy pohár üdítővel bevittünk. So it's not fun to say, okay, I only have 1 glass. Tehát ne nyugtassuk meg magunkat azzal, hogy hát én csak egy pohárral ittam. And you cannot replace your water with coffee or tea. Természetesen a bennünk lévő vizet nem tudjuk kávéval vagy teával helyettesíteni. So very strictly, your water has to be about 2 liters. Tehát ezt meg kell ugye emésztenünk, hogy 2 liter vizet kell meginnunk, és ez a helyes. How do you know you have enough water? Honnan tudjuk, hogy iszunk elég vizet? When you go to the toilet, Ha elmegyünk a WC-re, when you urinate, hogyha vizelünk, look at the color. nézzük meg a színét. It should be clear color. Ennek tisztának kéne lenni. But if it's yellowish in color, that means you're not drinking enough water. Hogyha ez sárga színű, akkor az azt jelenti, hogy kevés vizet iszunk. And what about the milk? Nézzük meg, hogy a tej és a tejtermékekkel mi a helyzet. If I talk about milk, I think I can speak 3 hours. Tehát, hogyha erről a témáról 3 órát is tudnék beszélni a tejtermékekről. But today I want to highlight to you, milk is acidic. De csak arra szeretnék most rámutatni, hogy a tej is savasít. Why we have osteoporosis? Miért is van csontritkulás? In European countries, and also New Zealand, Australia, és Ausztráliában, Új-Zélandon ugyanez a helyzet. and America, Amerikában. most of the milk producing country, you will see their osteoporosis rate is very high. Tehát azt láthatjuk, hogy ahol hagyománya van a tehéntej fogyasztásnak, ott magasabb a csontritkulás, mint máshol, ahol nincs. The more milk you drink, the more calcium you drain. Tehát minél több tejet iszol, annál több kalciumot vesztesz. So, osteoporosis is not because you are not taking enough calcium. Tehát a csontritkulás nem azért van, mert nem elég kalciumot viszünk be. It's because our body is too acidic and your bone is trying to neutralize
the calcium and the pH in the body. Azért van, mert a testünk elsavasodott, és így próbálja helyreállítani a testünk az egyensúlyt, hogy kalciumot vont ki a csontból. So we're draining our calcium. Így hát elveszítjük a kalciumot a csontunkból, egyre csökken a And the mennyiség. more meat you eat, És minél több húst teszünk, the more calcium you drink. annál több kalciumot vesztünk. The more soft drink you drink, Minél több üdítőitalt fogyasztunk, the more calcium you drink. és annál több kalcium vesz. So can you imagine we are torturing our body on a daily basis? Hát láthatjuk, hogy egyszerűen kínozzuk a szervezetünket naponta. What about the external toxins? Mi a helyzet a külső méreganyagokkal? Environmental pollution, A környezeti méreganyagok, water pollution, a víz szennyezettség, and then of course today we'll find that our crops actually is extensively used pesticide and commercial fertilizer. Tehát, ahogy látjuk, a nagyüzemi termelésben nagyon sok vegyszert használnak, mintrágyát, illetve ilyen fokozókat, illetve növényvédőszereket, hogy a képen is látszik. And this can pollute the underground water. És ezzel egy időben a talajvíz is elszennyeződik. And of course, we like to use some external application like cosmetics. Ugye hát elég sok különböző külső vegyi anyagot használunk, kozmetikumokat. And a lot of ladies, they would like to use the deodorants. Nagyon sok hölgy, illetve úr is izzadságcsökkentőt használ, illatosítót. Why I like to highlight this habit? Miért is szeretném ezt kiemelni most? Because I interview many breast cancer ladies. Mert nagyon sok mellrákos hölgyel találkoztam mostanában. Many of them have this habit. És a legtöbbjüknek megvan ez a szokásuk, hogy ilyen izzadságcsökkentő. This deodorant is oil-based. Ugye hát ez elveszi ezek olaj alapúak. When you apply the deodorant, Hogyha használjuk ezt a dezodort illatosítót, the oil will block the sweat pores. és ez azt jelenti, hogy ez összerántja a pórusokat, és ugye benn marad a méreganyag. And of course the toxins is reversing into the body. És ugye nem tudnak kijönni, hanem benn vannak. So not only that, De nem csak ez a helyzet, nem csak ebből van. our body have metabolism. Tehát a testünknek van egy anyagcseréje, And the metabolism also produce a lot of toxins. és ez az anyagcserés nagyon sok méreganyag termeléssel jár. Example, urea, Például a húsavkristály, creatinine. a kreatinin. So when your body is unable to remove toxin, it bottle up. Hát látjuk, hogy ez egy ilyen nagy hordó, és képtelen a testünk kivinni ezt a sok méreganyagot, amiben van. Then your body will give signals. És akkor a testünk elkezd üzenni, hogy valami baj van. Frequent infection, Nagyon gyakran megfertőződünk, inflammation, különböző gyulladások lesznek a high szervezetben. blood pressure, diabetes, Magas vérnyomás, cukorbetegség, allergies, allergiák. and all these are actually body language. Hát ez egy úgynevezett testnyelv, a testünk üzen nekünk, hogy baj van. Of course, your body will try to protect you. Természetesen a szervezetünk meg akar védeni bennünket. Our body have two kinds of toxins. Kétfajta méreganyag van a testünkben. One is water soluble and the other one is fat. Az egyik a vízoldékony, másik a zsíroldékony méreganyagok. So you can see that your body have three phases of defense. Látjuk, hogy három szakaszra osztható a testnek a védekező reakciója. The first phase of defense, Ez az első fázis. you can see that the toxin is being eliminated through your sweat. Látjuk, hogy az izzadás egy nagyon jelentős méreganyagkiviteli forrás. Your mucus, A különböző váladékok, köpetek, your urine, a vizelet and stool. és a széklet. So that's why I always encourage all of you. You need to exercise so you sweat and have toxins. És ezért mindenkit arra bátorítjuk, hogy minél többet mozogjon, hiszen akkor megizzadunk, és ez egy fokozott méregtelenítést is jelent. But after I came to know about DSN Ganoderma, Miután megismertem a Ganodermát, and my family members are taking them, és a családtagjaim természetesen szedik, then I have some strange discovery. és nagyon sok különös felfedezést tettem ezáltal. I thought when you sweat, you detox. Ugye, ahogy mondtuk, beszéltük, az izzadás egy méregtelenítő tevékenység. Then what is the quality of the sweat? És nézzük meg, hogy mit izzadunk ki, milyen tulajdonsága van. I remember many years ago, my husband loved to exercise.
Emlékszem rá, hogy a férjem sok évvel ezelőtt imádott futni, illetve tornázni. And he always wore his white t-shirts. És ő mindig fehér pólóban tette ezt. Before he took RGGL, Mielőtt elkezdte szedni az RG-et, yes, he exercised, he had a lot of sweat, but no problem, I can clean his shirt. semmi gond nem volt, izzadság szaga volt a ruhának, de ezt simán kimostam. But after he started his RGGL, De utána, miután elkezdte szedni az RGG-et, I discovered that his collar, ott fedeztem föl, hogy a gallérrésznél, the armpits, a hónajnál it turns orangey color. egy narancssárga színűvé változott, elszíneződött. I was shocked. Then I interviewed my husband, what did he eat every day? És akkor meglepett ez a dolog, és megkérdeztem a férjemet, hogy mit is eszel egész nap. You know, in Malaysia we have Indian bread. Malajziában mi indiai kenyeret fogyasztunk, And you eat it very nice with Indian curry. és ugye ez tele van körivel, aminek ugye van egy színe. You know, the curry is reddish, orangey color. Ez egy ilyen vöröses, narancssárga színe van. You be thinking is chili powder, turmeric powder, is all spices. És a chilipor és a kurkuma is hasonló színes. But you'd be surprised, they add a lot of artificial colors. És természetesen van benne sok mesterséges színezék is. So that's why my husband had orangey t-shirt after he exercised. Nos, megtaláltuk az okát, hogy mitől színeződött el a póló, nyilván ezek a színes méreganyagok jöttek ki. And of course, when you take RGGL, Amikor szedjük az RGG-et, some people tend to sneeze, achie, achie, achie. és sokan tüsszentenek és folyik az orruk, Some have a lot of mucus. aztán jön ki sok váladék az orrból, And they will go to the doctor, you know, after I take Ganoderma, I have these symptoms. utána elmennek az orvoshoz, hogy húha, szedtem a Ganodermát, és ez történt velem. And doctor will tell you don't take it because you're allergic to Ganoderma. És akkor az orvos gondosan figyelmezteti őt, hogy nehogy szedjed, mert allergiás vagy rá, hagyd abba. I'm sorry, doctor do not know what is Ganoderma. Hát sajnálom, doktor úr, nem tették tudni, mi az, hogy Ganoderma. They ask you to stop the Ganoderma, there's no mucus. Igen, tehát hogy beszünteti a Ganoderma szedését, akkor megszűnnek ezek a Because it stop the méregtelenítés. detox. És akkor megszűnik a méregtelenítés, ez azt jelenti, ugye. We have a lot of mucus in our sinus, Nagyon sok ilyen váladék van az arcüregben, our lungs, a tüdőben, stomach, a gyomorban, and our intestine. és a belegben. And it is a channel of mucus detox. És van egy ilyen nyálkahártyás méregtelenítés. You know, I have a lot of these Nepali workers in Malaysia working in a very polluted factory. Tehát sokan Malajziában nagyon szennyezett gyárakban dolgoztak. Most of them, after taking RGGL, Ezek elkezdték szedni az RGG-át, they have these symptoms. és ugyanezt a tüneteket tapasztaltak egy intenzív méregtelenítés. And some of them will cough. És sokan köhögtek. And these are signs of detox. És ez mind a méregtelenítés jelen. Okay, so the urination. A vizelés. I would always like to quote Dr. Lim's story. Ezt szeretném mondani ezzel kapcsolatban a Dr. Lim történetét. Many years ago, there was a young guy Sok évvel ezelőtt volt egy fiatalember, started taking RGGL. elkezdte szedni az RGG-et, Then he realized why his urine is blue color. és a nagy meglepetéssel tapasztalta, hogy a vizeletek kék színűvé He was váltak. very frightened. Why my urine is blue color? Hát erre bepánikolt, hogy hú, miért is lett nekem So he kék called Dr. vizeletem. Lim, what did you put in the mushroom? Gyorsan felhívta a Dr. Limet, hogy mit kevert a Ganodermába. So Dr. Lim asked him, what was your profession? A Dr. Lim visszakérdezett, mit is dolgozol, barátom? He was an artist. Ez egy művészember volt. He liked to do painting with his hand. Hát az volt a szokás, hogy az ujjával festett meg a tenyerével. Everything was blue. The lady was blue, the moon was blue, the sky was blue. Imádta a kék színet, és minden kék volt a festményen. So the blue dye went into his body. Úgyhogy ez a kék festékanyag beszivárgott nyilván a bőrén keresztül. So after he was taking RGGL, he had blue urine. Is good sign or bad sign? Nos, hát akkor már megértettük a történet lényegét. Ez a kék vizelet azt jelenti, hogy beindult a méregtelenítés, és ez a sok felhalmozódott festék ürült ki belőle. Then he was very grateful to Dr. Lim. Thank you, you're removing my toxins. És utána hálásan megköszönte a Dr. Limnek, hogy megszabadította a mérgektől. Then, the motions.
és utána jönnek a széklet és a különböző... Some people take LGGL, they run to toilet, they have diarrhea. És utána van, aki az RGGL szedés után rendszeresen megy a WC-re, mert hasonlósan van. Because they have too much water soluble toxins. Azért, mert túl sok vízódékony méreganyag van a testében. But some of them, after taking LGGL, 1 week they don't go to toilet. De olyan is van, hogy valakinek székrekedése van, és egy hétig egyáltalán nem megy WC-re. Because the body is balancing their fat soluble toxin. Ez azért van, mert ki egyensúlyozza a test a zsírban oldódó méreganyagokat. So if you continue to bottle yourself up with toxins, Tehát, hogyha folytatjuk ezt a méregtelenítést, and your body is unable to eliminate, és hogyha képes a testünk kivezetni a méreganyagokat, the second phase of defense coming. ugye, hogyha amit nem tud ki, akkor jön a második szakasz, hogyha nem tudja kivezetni a méreganyagokat. So they put aside your toxin, Hát akkor ledeponálják a testünkbe a méreganyagokat. otherwise the toxin can kill your cells and tissues. Hát sajnos ebben az esetben nagyon sok sejt és szövet is elpusztul. Then you have fatty liver. Például a zsírmáj kialakul, You have uric acid, ezek a buccsakristályok a ízületekbe and you felhalmozódnak, have kidney stones vesekő is előfordulhat, and gallstones. és epekő is. Many people have gallstones, Nagyon sok embernek van epekőve, but you don't realize that your body is put away your acidic toxins. de nem ismerjük föl, nem veszük észre, hogy ezek valójában savas méreganyagok. You can easily go to the doctor, okay, you have pain, doctor will remove your gallbladder. És akkor mit csinál az orvos? Elmegyünk, hogy fáj az epénk, akkor egyszerűen kivágják is. But your body, the toxin is still building up. De hát sajnos a szervezetben továbbra is halmozódnak fel méreganyagok. If you find someone is obese, Ha valaki kövér, elhízott, you will find that his viscous, he has a very thick viscous fat. ugye ezek a zsigeri zsírok, amik felhalmozódnak ilyenkor a testben. If you want to lose weight, you go on diet, he exercise. Hogyha valaki ugye fogyni akar, akkor elkezd mozogni, He may not be able to lose weight. de ennek ellenére nem képes arra, hogy lefogyjon. Why? Miért van ez? When you have a lot of toxins in your body, Ha sok méreganyag van a testünkben, your body must have a storage tank for the toxins. ez gyakorlatilag egy méreganyag raktár alakul ki a testünkben, And that is your fatty tissues. és ez pedig ez a zsigeri zsír, ami azért van, hogy magába vonzza, magába tárolja a méreganyagot. So if you want to lose weight, Ha itt átfogyni akarunk, you must detox. akkor először is méregtelenítenünk kell. Then we continue to lead our life with toxins bottling up every day. Tehát ahogy ugye haladunk előre a korban, szaporodnak fel bennünk a méreganyagok, és így elérkeztünk a következő Your szakaszra. body loves you so much. Nagyon szeret bennünket a testünk, And the body don't want you to die. és nem akarja, hogy meghalljunk. So they envelope the toxins. Ezért becsomagolja egy ilyen borítékszerűségbe a méreganyagokat. So when you envelope the toxins, so it's been enclosed into either a cyst or a benign tumor. Tehát ugye ekkor jönnek a problémák, egy cisztá alakulhat ki, vagy pedig valamilyen daganat. But most people don't like cysts. You know, sometimes you have cysts in the colon or whatever part of the body. You go to the doctor, doctor cut it. Nem szeretjük a cisztákat, ugye mi erre a hivatalos orvoslás válaszát, vágjuk ki, aztán annyi. And that is not the solution. Ez bizony nem a megoldás. Because although you remove the benign tumor, Tehát, hogyha ezt kivágjuk, ezt a daganatot vagy cisztát, the toxin continues to build up. de hát attól még ugye tovább halmozódik a méreganyag. And eventually it will turn into cancer. És hát ez az, ami a következő stádium a rák. And cancer actually is your body trying to protect you. They try to envelope into one place. Tehát ugye a testünk azért alakítja ki ezeket a daganatokat, hogy védjen bennünket, és egy helyre koncentrálja a méreganyagot és becsomagolja. So much so your body cannot manage, it turns into cancer. Úgyhogy hát ez bizony az utolsó állapot, amikor kialakul a rák emiatt. This scientist, Dr. Otto Warburg, won a Nobel Prize. Egy Warburg Otto nevű német orvos nyerte a Nobel-díjat 1931-ben. And he confirmed one thing, cancer cells are acidic.
ő azt bebizonyította, hogy a rákos sejtek savasak. Has ever your doctor or whoever do surgery and they tell you your cancer cells is acidic? Hogyha ugye az operáló orvosokat megkérdezik, ők látják, hogy az összes rákos sejt az savas. I don't think any doctor would tell the patient. De ezt nem nagyon mondják el a betegeknek. Many years ago, Sok évvel ezelőtt I had one patient had rectum cancer. volt egy betegemnek rákja, Because he did not have proper management, mivel nem látták el normálisan, his cancer was so huge, ezért olyan nagyra nőtt ez a daganat, a rák. so the tumor penetrated to the bottom. Tehát így a popsiján volt egy jó nagy daganat. So he had a very big wound in his buttock. Úgyhogy volt egy ilyen nagy gömböc a popsiján, So I went to the family, I helped him to clean his wound. és akkor ez kidurrant, és akkor elmentem a családhoz, és segítettem ki tisztítani ezt a sebet. His wound has a lot of watery discharge. Ebben nagyon sok ilyen vizes szövetdarabka volt. So I stuffed the wound with a lot of cottons. És azért vetettem sok ilyen gészt a sebbe. Then I dressed him up, and that night he was wearing a blue underwear. És akkor ez az éjszakán ez kékké változott ez a... So the next day I went to change his dressing. A következő nap átkötözésre oda ment, hogy átkötözze. I was shocked to see, you know, his dressing here, this patch that a lot of discharge. Látta, hogy nagyon sok mindenféle dolog jött ki ebbe a gézbe, amit betett a sebbe. The blue turned white color. És ez fehér színűvé változott, a Then I kép fehér realized változott. his discharge was so acidic. És ez azt jelzi, ez a színváltozás, hogy savas volt ennek a daganatnak a kémhatása. The next day I tried again. I gave him a different color underwear. És utána egy másfajta színű hasonlórágot vetettem föl vele. His underwear was red color. Ez vörös színű volt, And also the whole patch here turned white. és ez a piros színű ruha fehérré változott. If you want to bleach your clothes, Hogyha- turn your these clothes into white color. Tehát, hogyha ki akarjuk öblíteni a ruhánkat, ugye hipót használunk, és ez kifehéredhet. Even Clorox cannot turn white. Úgyhogy a hipó se fehérít ki, But the cancer discharge bleach his underwear. de ez a rákos folyadék, ez fehérré változtatta a So piros that színű confirms hasonlórágot. the discharge was so acidic. Tehát ebből azt a következtetést mondtam le, hogy nagyon savas volt az a folyadék, ami kijött a And sebből. that also confirmed my discovery matches Dr. Otto Warburg's discovery. Tehát az én személyes tapasztalatom teljes összhangban áll a Warburg Otto tapasztalatával. And of course he says cancer cannot live in an alkaline body environment. Tehát bebizonyította, ugye ennek az ellenkező is igaz, tehát dugos testközegben a rákos sejtek nem életképesek. And cancer also cannot live in a body very rich in oxygen. Igen, hát van egy Nobel-díjas mondat, hogy oxigéndus közegben kevés a rák, az azt jelenti, hogy nem élnek meg a rákos sejtek a Why most people has oxigéndus cancer? közegben. Miért alakul is ki ez a rák? Body is acidic, A testünk a savas, poor circulation, gyenge keringés, lack of oxygen, oxigénhiány, and lack of poor immunity. és a gyenge immunrendszer. And that is the root cause why cancer can grow in that kind of environment. Hát ezek az okok, amik bemutatják, hogy miért alakul ki rák a testünkben. Then you will see why Ganotherapy plays a very important part in prevention. Hát, nos, akkor mindjárt látni fogjuk, hogy a ganoterápia miért játszik nagyon fontos szerepet a prevencióban. Because Ganotherapy is able to balance the pH of your body, Először is a ganoterápia az képes kiegyenlíteni a testünk pH-ját, ugye savas-dugos egyensúly, improve your blood circulation, megjavítja a keringésünket, enhance your immunity, megerősíti az immunrendszerünket, and deliver oxygen to the cellular level. és sejtszinten oxigénnel látja el a testünket. And that is physically managing your body. Ez azt jelenti, hogy jó karba tartja a testünket. But something you cannot see, Ganotherapy also balance our emotional state of mind. Ugyanakkor, amit kevesen vesznek észre, hogy a
lelkiállapotunkat is kiegyensúlyozza. So you can see the core product is Ganoderma. Ahogy látjuk, a fő termék Ganoderma, Then we have cordyceps. utána van cordyceps, ugye We have ez spirulina. spirulina, We have other kinds of mushroom like cordyceps. másfajta gombák is benne vannak a Ganoterában, például a cordyceps, We have lion's mane. lion's mane is, Now we also have poria. és poria is van, In ami Europe. most Okay. kapható. And of course we have noni. És természetesen noni is a rendelkezésünkre áll. Why do you need Ganotera? Miért is van ganoterápiára szükségünk? This is our lifestyle. Hát az életstílusunk miatt. The food we eat a lot of animal protein, Nézzük csak meg, mit teszünk, nagyon sok állati fehérjét fogyasztunk, and you cook all the food, including vegetables. és mindent hőkezelünk, megfőzünk. So you're destroying all the enzymes. Ez azt jelenti, hogy az összes enzimet elpusztítjuk. Enzyme actually is the life of the cells. Az enzimek gyakorlatilag életet jelentenek a sejteknek. Without enzyme, your cell cannot survive. Enzimek nélkül a sejtek elpusztulnának. I will explain it, give an example. Hadd magyarázzam ezt egy példán keresztül. You're going to build a house. Például egy házat építünk, I will give you the raw material like bricks and cement. és akkor én például odaadom nektek a nyersanyagokat, a téglát, a cementet, és így tovább. But I don't give you worker. De nem adok hozzá embereket, akik dolgoznak. Can you build a house? Meg tudod csinálni a házat? No worker. Hát munkások nélkül, köműves nélkül elég nehéz. Same thing with our body. Ugyanez van a testünkkel is. We can have all the phytonutrients. Lehet az összes mikrotápanyag a rendelkezésünkre állhat. You can have calcium, you can have vitamin B's. Mindenfajta vitaminünk is lehet. But if you don't have enzyme, De ha nincs enzim a testünkben, your body cannot neutralize all the nutrients we have. akkor nem tudja a testünk hasznosítani ezeket a bevitt mikrotápanyagokat. So it's important for you to understand what is enzyme. Ezért nagyon fontos, hogy megismerjük, hogy mik is ezek az enzimek. Enzyme enhance your immunity Először is az immunrendszert erősítik meg, and it give you vitality and energy. tehát ilyen életenergiánkat megemeli. I want to tell you about the vitality and energy. Hadd beszéljek egy kicsit a vitalitásról és az energiáról. Since our Mr. Kocho Laszlo is here, Ugye itt van most a László. I want to remind you about the story. Hadd emlékeztessek egy történetre. 11 years ago, he was in Malaysia. 11 évvel ezelőtt Malajziában járt He László, was having meeting with our CEO, Dr. Lim. és akkor egy kemény találkozó volt. Oh, Dr. Dr. Limnál. Lim give you the best food you have in Kuala Lumpur. És akkor a Dr. Lim a legfinomabb ételre kínálta meg Lászlót. And he and the team were having enjoying their lunch. És akkor éppen ugye ezt ebédelte. After the lunch, he went back to the office, 2 o'clock for meeting. És utána 2 órára ment a tárgyalásra az irodába. Mr. Kocho Laszlo and the team, you know what they do? És tudjátok, mit csináltak a találkozón? Elaludtak, ugye bolbiskoltak le, Falling bukottak. asleep in the meeting room. Hát nem egy, hogy mondjam, érdekes szokás egy tárgyalószobában. I was very worried. És akkor nagyon aggódtam érte. Dr. Lim was trying to tell them the important information. They were sleeping on the table. És akkor Lim mondta, hogy hát ezek az európaiak itt fortyognak az asztalon. So I went down to the counter. Lementem a recepcióhoz. I used my money, you know, Mr. Kocho Laszlo, my money. És akkor elővettem a pénzemet. I bought the bottle of cordyceps. És akkor vettem neki egy üveg cordyceps. So I told the tea lady, everyone have a glass of water, És akkor mondtam a felszólalónak, hogy na, akkor ezt egy pohár vízbe. and I pour cordyceps into all their És glasses. akkor kitöltött egy pohár vízbe a cordyceps az összes európainak, és hát azok be Oh. szücsöltük. They drank it, És mind megitták. and suddenly they feel energized, full of energy. Hirtelen kivirultak, mint a rózsaszál, és tudtak figyelni Dr. Limre. They asked me, what is that? Akkor megkérdezték, hogy hát ez mi I történt? said, there is enzyme, cordyceps. Hát tudjátok, ez enzim, cordyceps, ezt elemezőmekkel. After the meeting, Értjük már, és a gyűlés után. they came down to the counter to buy many bottles. És erre gyűlés után gyorsan elmentek a boltba, és vettek még plusz cordyceps. So you are very fortunate because of Mr. Kocho Laszlo, you have cordyceps in Europe. Tehát ezt Kocho Lászlónak köszönhetjük, hogy a cordyceps jutott Európába. So a big thank you to you, Mr. Kocho Laszlo. Akkor egy nagy köszönetet adunk át a Kocho Lászlónak. Okay.
that it gives you the energy Most látjuk, hogy az energiával és a vitalitással hogyan van összefüggésben. because it rejuvenates the cells, tissue, organ and system. Újjá varázsolják, újjá születnek a sejtek, hogyha az enzimeket kapnak. So when you have good internal organ and system, Tehát erre a belső szerveink működését segítik az enzimek. then you will be beautiful. És akkor kivirulunk, hiszen ami belül az kint, tehát a belül rendben vagyunk, akkor... I always say good health is beauty. Úgyhogy a jó egészség az szépséget is jelent. And of course, it's also help you to utilize all the nutrients. És természetesen, ahogy az előbb mondtuk, a emésztésbe segíti, hogy hasznosuljanak a tápanyagok. And help you with the digestive system. És ugye az emésztőrendszerünket is karba tartja, rendbe Do teszi. you know our digestive system is so important? Tudjuk azt, hogy az emésztőrendszerünk nagyon fontos, It's our important immune organ. mert az az első számú immunrendszerünk. Your brain is number one important organ. Ugye az első, az agyunk az első számú fontosságú szervünk, And do you know your gastrointestinal region is your second brain? és biztos tudjátok, hogy hallottátok már, hogy az emésztő csatornánk a második agyunk is. Anything that goes wrong, it will upset your immune system. Úgyhogy ha bármit ugye rosszat ételt fogyasztunk, az az immunrendszerünket rongálja. So another problem is we are lacking of eating green food. A másik probléma az, hogy nagyon kevés zöldséget fogyasztunk, zöld leveleseket. Green food is very rich in a lot of micronutrients and phytonutrients. Ezek a zöld levelesek nagyon gazdagok mikrotápanyagokban és ilyen vitális anyagokban. And a range of a wide spectrum of vitamins and minerals. És nagyon sok vitamint és ásványanyagot is tartalmaznak. But today you look at how we culture our green crops. Nézzük meg, hogyan is termesztik most a növényeket. It's with pesticide and commercial fertilizer. Látjuk, hogy növényvédőszerekkel és akár lontrágyázással kezelik őket. My grandmother's time, you know, when we eat a bowl of spinach, we can get all the iron we have. Tehát a nagyanyáink idejében, például 1953-ban, ha megettünk egy tányér spenótot, akkor abban benne volt minden tápanyag, ami nekünk szükségünk And volt. today, if you want to eat the amount of iron for a day, you need 40 bowls. Tehát, hogyha ugyanazt a vasat, például vas nyomelemet, ugyanazt be akarjuk vinni a szervezetünkbe, akkor 40 tányérral kéne megenni, ami nyilván lehetetlen. That was because you see the shocking, the minerals and content of the crop is Hát ugye a matematika nem hazudik, látunk ott egy görbét, az mutatja, hogy hogyan csökkent a növényeknek a tápanyagtartalma, illetve ásványanyagtartalma. So that is one of the reason why we cannot get enough micronutrients. Hát akkor ugye kezdjük már kapizsgálni, hogy mi az oka annak, hogy egyre kevesebb tápanyag jut a testünkbe. Of course, this food pyramid research was by the America, the Harvard University. Harvard Egyetemen alkották meg ezt a étkezési piramist. They confirmed that, you know, the food we take now is very little minerals. Ugye látjuk a nagyon szemléletes az ábról, sok ilyen ásványanyag van, az ugye az sok voltak régen, most pedig kevés van. Okay, and you can see the bottom here is number one, exercise. Ugye látjuk, hogy a piramis alja az a tornázás, a mozgás. Of course, followed by all these food, you know, wholesome food, Látjuk, hogy ezek mind teljes kiörlésű termékek, some good oil, olajok, idegen sajtott olajok, lots of plant-based food, nagyon sok növényi, some nuts or legumes. olajos magvak. Well, you can see at the top is minimum red meat Fönt van a minimális vörös hús, and minimum white food like white pasta, white bread, etc. és akkor látjuk, hogy a minimális mennyiségű fehér kenyér és különböző fehér paszták, krumpli szerepel. If you can follow the food pyramid 100%, Tehát ez 100%-osan mutatja, hogy hogyan kellene táplálkoznunk, hogyan kellene élnünk. you still lack of nutrients.
vinnünk, és hát még mindig nincs benne a megfelelő tápanyag. That's why they recommend multivitamins for you. És akkor ezért multivitaminokat tanácsolnak nekünk, ajánlanak. But for your information, multivitamins, they are not food. Ugye látjuk, hogy a multivitaminok azonban már nem ételek, hanem valami. Example, they can take calcium, you can take vitamin B, Tehát például kalciumot viszünk be, vagy B-vitamint, you can take vitamin C. vagy C-vitamint. But all these can be harmful to your body if you take long time. Tehát bizony ez, ha hosszú távon fogyasztjuk, ez ártat nekünk. And they know that, you may not follow the pyramid 100%, you may not exercise, so they give you a glass of red wine to improve your blood circulation. Hogyha az ember nem követi ugye ennek a étkezési piramisnak a ajánlását, akkor ajánlanak egy pohár vörösbort. And also they have some enzymes in the red wine. Ugyanakkor enzimek is vannak a vörösborban. But don't be too happy. De ne örüljünk ennek. You'll be thinking, I have a glass of wine every day to enjoy my food is approved by the food pyramid. Ugye sokan azt hiszik, hogy ha lehajtanak egy pohár vörösbort naponta, akkor hát megfelelnek ennek a étkezési piramisnak. De hosszú távon, it's going to affect the liver function. de bizony hosszú távon megviseli a májunkat a sok borhívás. So I didn't agree to this. Tehát ezért nem értek egyet ezzel. My advice is the whole range of spectrums of vitamins here, De az a tanácsom, hogy ez a széles spektrumú vitamin, multivitamin, it can be replaced with spirulina. inkább spirulinával helyettesítsük, And a glass of wine here, és a pohárbort it can be replaced with morinzi and cordyceps. morinzival és kordipájnal lehet helyettesíteni. So I always say you are what you eat. Nos, hát nézzük, hogy azt szokták mondani, hogy az vagy, amit megeszel. I always recommend more than 50% of your plate will be plant-based. Azt javaslom, hogy az elfogyasztott ételfel legalább növény eredetű legyen. And of course, some small portion of protein, Kis mennyiségű fehérje, can be fish, can be chicken, lehet hal vagy csirke, and some carbohydrate in the form of either is potato, grains, or bread. és valamilyen szénhidrátot, ez lehet kenyér, krumpli, rizs, ami. But most people, they turn the other way around. The whole plate here is all meat. Hát a legtöbb ember megborítja ezt az egyensúlyt, és egy nagy bécsi szelet van a tányérján. A small amount of vegetable for garnishing. Egy nagyon kis körettel. 4 weeks ago, I was in Bulgaria. 4 héttel ezelőtt Bulgáriában voltam, So many ladies, they line up to get consultation from me. és jött egy hölgy, és konzultálni akart velem. There was a lady, very obese. Ez egy nagyon elhízott túlsúlyos hölgy volt. She came in, her daughter pushed her, she was on the wheelchair. Tehát egy kerekesszéggel közlekedett. But she can shift herself and sit on the chair. De annyira azt meg tudta csinálni, hogy kiszállt a kerekesszékről, és leült az normál székre. She gave me a stack of medical report. És azzal kezdte, hogy egy jó nagy tucat orvosi jelentést adott át. She was full of problems. Hát, ahogy sejtettük, tele volt mindenféle egészségügyi problémával. So I told her, Azt mondtam neki, you need to lose weight. hát le kell fogynod. She said, yes, I went to the hospital. The doctor told me I have to lose weight. Igen, ugyanezt mondta az orvos és a kórházban, amikor beszéltem vele, mondta. But the doctor never tell me how. De az orvos sosem mondta el, hogy hogyan fogyjak le. I told her about this plate. Akkor elmagyaráztam neki ezt az étkezési ajánlatomat, She was crying. és akkor elsírta magát. I cannot eat so much vegetables. I need my meat. Azt mondta, hogy hú, hát én nem tudok ennyi zöldséget enni, én húst akarok enni. And I asked her how many potatoes you're eating in a plate. Megkezdtem, hogy hány krumplit eszel naponta. She had 4 big potatoes. Azt mondja, hogy 4 jól öklömnyi darabot szoktam. I said you can have 1. Azt mondta neki, hogy hát mondtam neki, hogy akkor ez sajnos csökkents le 1 darabra. She said no, I have no energy. Akkor azt mondta, ó, hát ez lehetetlen, akkor nem lesz energiám. So she tried to argue with me. És akkor elkezdett velem alkudozni. Then I told her to exercise. Akkor mondtam neki, hogy hát bizony valamit mozognak kellene. I couldn't walk 10 steps. Azt mondja, hogy hú, hát én nagyon nehezen tudok járni. You know what I told her? És mondtam neki, Get a chair with you. You can get a chair, small chair. vidd magaddal a székedet, You walk. mozogj egy kicsit, gyalogolj, You can walk 5 steps. menj el 5 lépést, Then you cannot walk.
Ha már nem tudsz menni tovább, akkor csüss le a székre. Okay, I sit down and rest. És akkor pihival. Then you walk again. Ha összeszedte magát, akkor megint Then he összecsüss. cannot walk. Ha nem tud elfáradt, akkor Okay, I can sit down. Again. akkor utána megint pihival. So can you imagine if she's doing this? I think 1 month she can walk how many meters? Sejtetjük, hogy ha ezt rendszeresen csinálja egy hónapban, akkor az 5 lépést egészen fölnövelhető, hogy elment volna például, tudna menni ennek a teremnek a végéig. She agreed. És akkor ezzel egyetért. Okay, I will try my best. So next year when I go back to Sofia, Hát meglátjuk, jövőre, hogyha megyek Szófiába. she promised to lose some weight and she wants to walk further. Megígérte, hogy le fog fogyni, és akkor ezt majd meglátom. But for the time being, she has a lot of problems. Hát addig is elég sok problémája van. So I gave her some protocol from the Ganotera, És így elmagyaráztam neki a ganoterápiát, she had to spend some money. úgyhogy neki hát pénzt kell erre költenie. So that's why Ganotera is so special. Nézzük csak meg, miért is különleges a ganoterápia. We have 11 systems in the body. 11 darab rendszer van a testünkben. You know, Ganotera it will manage every cell's organ and system. A ganoterápia minden testünkre, szövetünkre és szervünkre hat. So therefore, it can holistically balance back your body and return to good health. Tehát itt holisztikusan, egészében szemlélve visszabillenti a testünket az egyensúly helyzetébe. However, if you go to a medical doctor, Hogyha hivatalos orvoslást veszük igénybe, if you have heart problem, például, hogyha szív problémád van, then you see heart specialist. akkor elmegyünk egy szív specialistához. Then if you have a lung problem, Hogyha tüdővel van bajunk, you go to the lung specialist. akkor elmegyünk a tüdőgondozóba. And when you have kidney problem, Hogyha a vesével van gondunk, go to the kidney doctor. akkor elmegyünk a urológiára, ugye a But veseorvoshoz. can your heart doctor treat your kidney problem? De mondjuk egy szív specialista vajon a veselkövet tudja kezelni. All our system actually they are synergized and you cannot separate them. Tehát ezek a 11 rendszer egymással szinergiában, összefonódva működik, és nem tudjuk őket elválasztani. That's why you can see medical science is segmental. Nézzük meg, hogy a hagyományos orvoslás az hogyan működik, az ilyen felosztja a specializálódott. They only relieve your symptom, but they cannot solve your problem. Tehát ők a tüneteket szüntetik meg, de a tünetek okát azt viszont nem. But Ganotera is holistic. A ganoterápia ezzel ellentétben holisztikus, And of course, balance your cells, organ and system. ki egyensúlyozza a testünket, a szerveket, You can restore your wellness így a jó egészségállapotunk visszajön, and give you good health and longevity. és ezért hosszú életet élhetünk. So that's why the power of Ganotera is restore your homeostasis. Tehát a ganoterápiának a nagy erőssége, hogy helyreállítja a homeosztázist, a szervezet helyes működését. And restore your healing abilities. És az öngyógyító képességét is helyreállítja. But you must bear something in mind. We have all these 5 pillars. Látjuk ezeket a tartószlopokat, amin nyugszik a ganoterápia. Okay, I told you about the 5 pillars. This is the balance, the pH. Ugye az első dolog az, hogy kiegyenlíti a test pH-t, Improve your blood circulation. megjavítja a keringésünket, Enhance and modulate your immune system. megerősíti és modulálja az immunrendszerünket, erősíti. I want to explain a little bit on enhance and modulate. Egy kicsit ragadjunk le, itt kifejtem ezt a erősítést és modulációt. When someone has poor immune system, Ha valakinek gyenge az immunrendszere, you can have frequent cough and cold, pneumonia. gyakran köhögünk, tüdőnkkel van probléma. Even someone can have cancer. Valaki akár rákos is lehet. So we need to enhance the immune system. Ugye ekkor a válaszunk erre az, hogy meg kell erősíteni az immunrendszert. So your immune system is strong enough to fight virus, bacteria and cancer. Tehát elég erősnek kell lenni az, hogy megküzdjön a baktériumokkal, a vírusokkal. But because our body is constantly under the attack of toxins De mivel a testünket állandóan méreganyagoknak tesszük ki, and stress, és stresszelünk, your immune system can be out of balance és azért az immunrendszerünk megbillen. and you attack ourselves. És akkor a saját sejtjeink ellen fordul. It is autoimmune disease. Ezek az úgynevezett autoimmun betegségek. It's just like
multiple sclerosis. Például a multiple szklerózis az ilyen. And you can see the autoimmune disease is, doctors say there is no cure. Ugye, ahogy már mindenki ismeri, valószínűleg erre az a hivatalos orvoslás válasz, hogy erre nincs gyógyszer. They will give you immunosuppressant drug to lower your immune system. Tehát ugye a válasz erre az, hogy immun elnyomó gyógyszereket adnak, ami csökkenti az immunrendszer aktivitását. In long term, Ez hosszú távon. it's going to cause a lot of problems like infections. Ez azt jelenti hosszú távon, hogy nagyon könnyen lehetnek a fertőzéseket, And even cancer. sőt a ráknak is ütközhet. So that's not the right way of treatment. Hát ez bizony nem a megfelelő útja a kezelésnek. But Ganotherapy product is able to do the balancing. Tehát a ganoterápiával ki tudjuk egyensúlyozni, vissza tudjuk hozni az egyensúlyba az immunrendszerünket. So your immune system is able to recognize yourself. Tehát ebben az esetben az immunrendszerünk fel tudja ismerni a saját sejtünket, és nem támadja meg nyilván. You will not continue attack your body. Tehát ezért nem fogja támadni a saját sejtünket. So your body is able to repair. Tehát így beindulhat az öngyógyító folyamat. Last year I was in Athens. Aténben, tehát Görögországban voltam tavaly. After my seminar, A szeminárium után, előadás után. many ladies volunteer came out to give testimony. Nagyon sok hölgy kijött, és akkor elmondta önkéntesen, hogy milyen terméktapasztalata van, mit They were tapasztalt. suffering from multiple sclerosis. Az egyikük multiple szklerózisos volt. Some of them, they have weakness of their muscle, they could walk well. Most korábban alig tudtak menni, akkor pedig, tehát egy évvel ezelőtt, amikor ezt elmondták, már nagyon jól tudtak menni. Some of them, they were on wheelchair before, but now they can walk better. Néhányan kerekesszékbe ültek, és amikor kijöttek ugye tavaly, akkor már jól tudtak járni. So of course, this is also important because we are able to deliver oxygen to the cellular level. Ugye ez is egy fontos dolog, hogy a sejtszintre el tudjuk juttatni az oxigént. We are health manager. Mi vagyunk a saját egészségünknek a We karbantartói. manage your body physically. A saját testünket fizikális szinten karbantartjuk, But the definition of health de az egészség definíciója, is physical, mental, and social well-being. tehát tudjuk, hogy egy fizikai, szellemi és társadalmi jólét. So therefore, you also need to manage your emotion and stress. Úgyhogy a stresszet, illetve az érzelmi állapotunkat is kezelnünk kell. Don't you think it's a beautiful holistic management for health? Nem gondoljátok, hogy ez mennyire gyönyörű holisztikus kezelési mód? That's why for the last 18 years, Ezért az elmúlt 18 évben I managed many health problems, nagyon sok egészségügyi problémát kezeltem, including cancer cases, például rákot is, were able to restore their health status. és sikerült helyreállítani az egészségüket. And of course, you need to bear in mind, we take many years to destroy our body, Hát ugye, hogy lenni szokott, sok évig haladunk az úton, hogy romláljuk a szervezetünket, you need to reverse it, meg kell ezt fordítanunk, and you need time. és ez idő kell. And especially when you take RG and GL the first 30 days, Na nézzük meg, hogyha RGG-et szedünk, akkor hogy alakul ez az idődiagram. and you have a lot of symptoms. You pain there, you have rashes. Nagyon sok tünetünk lehet, itt fáj, ott fáj. It's because your immune system is detecting your problem area. Ez azért van, mert az immun rendszerünk, ugye, illetve a Ganoderma a föl térképezi a problémás területeket. When the immune system is healing your sick cell, Hogyha az immunrendszer képes arra, hogy meggyógyítsa a beteg sejteket, the symptom will surface. akkor megszűnnek Do not be afraid. nem féljetek. So when you go into a detox phase, Hogyha a második fázisba megyünk, ugye a méregtelenítésbe, you may have frequent diarrhea, akkor lehet például hasmenésünk, too much toxins, túl sok méreganyag jön ki, you may have smelly sweat. lehet, hogy büdös lesz a izzadságunk. So when you go out with your boyfriend, if you're smelly, Hogyha elmegyünk például a barátunkhoz vagy barátunkhöz, akkor... tell your boyfriend I'm on Ganoderma, I'm in detox phase. Don't complain I'm smelly, okay? Tehát, hogyha ilyen előfel, akkor mondjuk neki azt, hogy hát figyelj, méregtelenítek, ez egy természetes folyamat, azért vagyok büdös. So you need to understand the phases. Tehát meg kell értsük ezeknek a fázisait. Then of course after that, is building A másik ugye ez a beszabályozása a szervezetnek, and balancing a beállítása a dolgoknak, and then rejuvenate. és a következő szakasza a visszafiatalodás szakasza. If someone has poor health, example have cancer,
Ha valaki hát elég rossz egészségállapotban van, például rákos, you can restore your health status. Don't you think he's very happy? hát hogyha visszaadjuk az egészségét, akkor biztos, hogy nagyon boldog lesz. And if someone has high blood pressure or diabetes, Ha valakinek magas vérnyomása van, vagy cukorbetegsége, the healing takes place on a daily basis. minden nap ugye érez valamit ebben a gyógyuló folyamatban. You can prevent them from stroke, prevent them from blindness and kidney failure. Don't you think it's a wonderful thing we can help them? Tehát ugye ez a csodálatos dolog, hogy meg tudjuk előzni a agyvérzést, például a köveket, vesekövet, illetve más dolgokat, amivel következnek. So when the body has a lot of symptoms, Látjuk, hogy nagyon sok tünet van, a tünetet produkál a testünk, which are healing symptoms, amelyek gyógyulási tünetek, do not be afraid. úgyhogy ettől nem kell félni. Okay, I give an example. Hadd mondjak egy Many példát. people after taking RGGL, they have sore throat. Nagyon sok ember RGGL szed, akkor elkezd fájni a torka. Because your body is acidic. Azért, mert a test savas, Your body is talking to you. a test beszél hozzánk. You need more water. Azt mondja nekünk, hogy azért fáj a torka, majd locsolj le, így át több vizet. And somebody has body ache. Valakinek valami testfájdalma van, You too much toxins. ott túl sok méreganyag halmozódott fel. And somebody is very tired. Ha valaki nagyon fáradt, Your body can be acidic akkor a test savas, and you can be overworked és akkor ezt lehet, hogy túl sokat dolgoztunk. because you are working against your body clock. Azért is, mert az úgynevezett testóránk ellen dolgozunk. You should be sleeping at 11 to 3 o'clock in the morning. Például 11-től 4-5 óráig kell aludjunk, ez a mélyalvási időszakon, So that your liver will repair. és akkor a máj az regenerálódik. But most people work against your body. A legtöbb ember nem ennek a testvolának megfelelően. And your body will try you, please rest, I'm going to repair your body. És a testünk így azt mondja nekünk, hogy kérlek feküdj le, mert szeretnénk helyreállítani a So testet. whatever symptom you have, Tehát bármilyen tünet, ami van, don't panic ne pánikolj, ne félj. because healing is not a straight line. Hát bizony ez nem egy lineáris folyamat, sajnos a gyógyulás. Because most of our cells, there are some degree of imbalance. Tehát gyakorlatilag minden sejtünk valamilyen szinten kivonzult az egyensúly állapotból. So the healing will go like this, up Hát and ez olyan, down, mint up a and down. kapitalista gazdaság fejlődése jelenleg a hublékkal van tele. Do not worry. Úgyhogy ne aggódjunk. I remember when many years ago, Emlékszem, hogy sok évvel ezelőtt I had hemorrhoids. volt egy aranyerem. In fact, the doctor said I need to go for surgery. Hát akkor a orvos azt mondta, hogy nosza vágjuk ki. But I was afraid of surgery. De hát én ettől féltem. But I've been taking Ganoderma. De szedtem Ganodermát. You know what is the healing crisis? Tudjátok, mi volt a gyógyulási krízisem, tünetem? I went to toilet WC-re mentem, and I would discharge a lot of blood. és sok vér jött ki. For a few days, Néhány nap múlva then it would stop. megállt. Then again, few weeks later, I would discharge some blood some more. Utána néhány hétre megállt, utána megint jött ki valamennyi vér. So I was afraid it may be colon cancer. Nagyon megijedtem, hogy hú, lehet, hogy vastagbélrákom van. So I had a scope. Csináltam egy ilyen optikai vizsgálatot. Doctor said it was no problem, just some hemorrhoids. Mondta az orvos, hogy semmi gond, csak ilyen aranyelekből jött ki ez a vér. So periodically I was discharging blood for a few months. Tehát néhány hónapig ezt produkáltam, hogy hol jött vér, hol nem. Today my hemorrhoid disappeared. És aztán eltűnt az aranyér. Because hemorrhoid is, nodules of blood that, is clustered in your anus. Tehát ugye az aranyér azok ilyen kis vérrömlenyecskék a végvérben, és azok egyszerűen kifakadnak, aztán eltűnnek. And your body will only allow you to discharge a little at a time. És a test az tudja a rendet, tehát először ez nem egyszerre engedi ki ezt a vért, hanem úgy szépen egymás után. And that's healing. És ezt nevezik So gyógyulásnak. don't be fearful, you have hemorrhoid, you have some bloody stool, don't be afraid. Tehát, hogyha aranyerünk van és véres széklet jön ki, akkor nem kell félni. So the beauty about Ganotherapy Tehát ez a gyönyörűség a ganoterápiában, is able to restore your health. hogy helyre tudja állítani az egészségünket. A young man can be very healthy here.
Például egy fiatal ember lehet egészséges, but most of us are in this stage. de a legtöbbünk betegség előtti állapotban We van. call it pre-illness stage. Hát ugye ez még nem produkál tüneteket, de ott van, az dolgozik. When I was 40 years old, Amikor 40 éves voltam, you can see when I was younger, I had a lot of problems. meg kell mondjam, hogy fiatal koromban sokkal több problémám volt. Because I did not know about Ganotherapy, Mert nem ismertem akkor még a ganoterápiát, and I was Western trained on medicine, és akkor nyugati stílusú növényképzést kaptam, so did not take care of myself. úgyhogy nem figyeltem magamra. I had arthritis. Minden ízleti fájdalmam volt. I couldn't even sit like you, Én people. nem tudtam úgy élni, mint én, nem tudtak keresztezni I a cross lábát. like this, I have a lot of leg pain. Hogy keresztezte a lábát, egyből nyilalt mindenütt. I squat down, I cannot get up. Ha legugoltam, akkor nem tudott egyenesedni. I have arthritis in my jaw. Volt ilyen artritis az állkapcsomban. When I chew my food, Amikor rágtam az ételt, have you ever have this problem? volt valakinek ilyen problémája? It's annoying. Hát eléggé Because when idegesítő. you chew your food, Már hogyha rágsz, click, clack, click, clack. akkor elkezd kattogni a állkapcsolat. It's disturbing, you know, when you chew your food and your jaw is disturbing you. Hát eléggé kellemetlen és zavaró, hogyha a rágunk közben meg csikorog a állkapcsolat. Then I went to the dentist. Elmentem a fogorvoshoz, Dentist said, open your mouth. aki mondta, hogy na, akkor nyissa ki a száját, Dentist was scolding me. és akkor utána meg Can't you open your mouth bigger? mondtam, hogy nyisd ki a szádat. I said, no, I can open like this. De nem tudom teljesen kinyitni, csak ilyen picire. So I really suffered, you know. Hát eléggé szenvedtem. But because of my father's illness, Because az édesapám betegsége miatt we all believe in Ganotherapy. elkezdtem hinni a ganoterápiában, I've been taking Ganotherapy for 18 years. úgyhogy 18 éve ganoterápián élek, azt folytatom. Now I'm 65. De most én 65 éves vagyok. I'm more healthy than I was 40. Így egészségesebb vagyok, mint 40 éves koromban. What I'm trying to say is, you see, my health status had reversed back. I think now I'm 40, yeah? Hát én vagyok az élő példa arról, hogy visszafordítható egy rossz egy rossz egészségállapot. That is the power of Ganotherapy. Hát ez a ganoterápiának az ereje. Of course, many more, like my mother, Például az édesanyám, she had high blood pressure. magas vérnyomása volt, She's 84 now. most 87 éves, 84 éves. She was on medication, taking high blood pressure for a long time. Sokáig szedett vérnyomáscsökkentőt, Because she believed in Ganotherapy. mert elkezdte a ganoterápiát folytatott, és She followed me, also take for 18 years. hát hitt nekem, és elkezdte a Ganodermát szedni. She has no high blood pressure. Most tanára megszűnt a magas vérnyomása. And her blood pressure at her age, 84, is normal at 120 and 80. Tehát 84 éves korára teljesen normális a vérnyomása lépképpen. So what I'm trying to say, we are able to reverse your health. Tehát hangsúlyozom, vissza tudjuk fordítani a betegséget egészségét. Because Ganotherapy, it will dissolve all the root cause of your problem. Azért, mert a ganoterápia képes ugye a jéghegynek az alját megszüntetni, és ez az ereje. Somebody may have high blood pressure. Tehát ugye a jéghegy csúcsa például But what is the root a cause? magas vérnyomás, de mi ennek az oka? Like my mother had high blood pressure. Például az édesanyámnak magas vérnyomása The root volt. cause is the blood is sticky, Ugye azt jelenti, hogy sűrű a vér akkor. body inflammation, Különböző test problémák vannak. Clot circulation, Például a gyulladás, poor heart function, rossz keringés, poor kidney function. rossz vesefunkció. Now Ganotherapy solve all this problem. Tehát a jéghegy csúcsa alatti rész, tehát a problémának az okát oldotta meg a High blood ganoterápia. pressure is the symptom is gone. Tehát ezzel együtt, ezután ugye megszűntek a tünetek is, mert hogy nem volt már oka. And this is Ganotherapy. Ez bizony a ganoterápia. All of us need this to maintain good health and longevity. Úgyhogy mindannyiunknak szükség van erre, hogy a jó egészséget és a hosszú életet el tudjuk That's why élni. we need to start prevention at early stage. Ezért bizony a prevencióval, megelőzéssel a legelső, legfiatalabb állapotban el kell kezdenünk ezt. I'm happy to see some young people here Örülök, hogy fiatalok is vannak a hallgatóság köreiben, because this knowledge need to get across to the young people. mert hogy ez a tudást át kell adjuk a fiatal generációnak. Because young people think, oh, I'm healthy, you know, I'm able to eat what I like. Ugye a fiatalok ugyanak hozzá, hogy ide nekem akármit is, én fiatal vagyok és erős, egészséges. When you don't take care and you reach our age,
Amikor ugye már ebben akkor vagyunk, akkor tudjuk, hogy vigyázni kell. And especially I have many cancer patients at 41 to 45 years old. Sok rákos betegen volt, 40 év körüliek. You know how much they need to spend to treat their cancer. Tudjátok, mennyit kell költeni arra, hogy kezeljék a rákot? We don't want to talk about the medical bill. Most nem beszélünk a hivatalos orvoslásról. But the Ganotherapy management is about 1,000 euro a month. A ganoterápiás kezelés költsége durván 1000 euró havonta. So our prevention, we can start 100 euro a month. Tehát a prevenciót elkezdhetjük 100 euróból havonta. Is it too expensive? Ez drága? And why your 100 euro will go where? Mire is költjük a 100 eurót? Maybe you spend on fast food, maybe I'll spend on the nice pair of shoes. Bármire például elmegyünk hamburgert és hotdogot enni, vagy veszünk egy divatos cipőt, So és ugrott ez a 100 euró. make your priority right. Úgyhogy ezt úgy kell, fel kell tenni helyes sorrendet, fontossági sorrendet. Thank you. Thank you, köszönjük szépen!